Hát igazából már csak 7 napunk van a felkészülésből, súly az már meg is van. Igazából segítik nekem ugye a haladás szakosztály birkózó vezetőedzője Ligeti Ricsi. Ugye igazából már csak várjuk azt a pár napot, hogy már felépünk a ketrecbe. Mit tudunk az ellenfeledről? Grapplinges gyerek igazából birkózó. Ő is 70 kg-ba készül, ugye, fogyasztott is, ugye. Mondtad, hogy a fogyasztás, tehát a súlyod már rendben van. Ez ilyenkor egyfajta megkönnyebbülés? Hát persze, ez 85 kilóról leadni 70-re. Ez egy kemény dolog. Az komoly dolog. Haladás birkózó szakosztályában vagyunk, szombathelyiként indulsz ezen a versenyen. Ez milyen fajta többletet ad számodra? Fogsz-e ott valakinek bizonyítani? Lesznek-e szurkolóid? Persze, nagyon sok barát, családtagok lesznek, de igazából szeretnék magamnak bizonyítani először, nem másnak, igazából csak magamnak. Ugye erre a 8-9 hónapos felkészülés idő alatt, hogy mennyit tudtam fejlődni. Egyébként kihasználtad a felkészülési időt? Tehát úgy érzed, hogy maximális erőbedobással sikerült felkészülnöd? Persze, minden nap edzéssel kezdtem, edzéssel végeztem, igazából 7-ből 7 napot végigedzettem.